Szabad Európa rádiója, a Szabad Magyarország hangja. Jó reggelt, kedves hallgatóink! A magyar főváros továbbra is el van zárva a külvilágtól. Ilyen formán továbbra is a Budapesti Rádió az egyetlen hírforrás. Szemtanúk beszámolója szerint a főváros külső képe az ostrom szörnyű napjait idézi emlékezetbe. Az ablaktáblák betörtek, az utcákat romok és üveg törmelék borítja, sok ház kiégett, vagy lobogó lánggal ég. A fővárosban dúló tegnapi harcokról egyre több részlet válik nyilvánossá. Csütörtökön a legsúlyosabb összetűzésre az Országház előtt került sor. Szovjet páncélkocsik vadul tüzeltek a Kossuth Lajos téren összegyűlt tömegre. A teret pár perc alatt halottak és sebesültek borították. Az illegális magyar rádióleadó állomás délután folytatta a magyar lakossághoz intézett felhívásait. Teherautók kísérő személyzete elmondta azt is, hogy a legsürgősebben nagyon sok vérre van szükségük a sebesültek számára, ezen kívül tejporra, mert a közellátást legalább a gyermekekről próbál megközelítően gondoskodni. Szemtanúja volt, amikor körülbelül 100 főnyi munkástömeg megrohamozott egy szovjet páncélost. Nemzeti színű zászlóval indultak feléje. A zászlótartót egy lövés leterítette. Az őszi sárba hullott piros-fehér-zöld zászlót 13 éves lány ragadta fel. Vezetésével a dolgozók a páncélost ártalmatlanná tették. Nyilvánosságra hozták az új kormánylistát. Hiszen csupa régi arc, hiszen ez a kormány csak a nevében új, összetételében ma is a régi. Itt van mind, aki az elmúlt években úgy hozzátapadt a miniszteri székhez, hogy egy országos forradalom sem tudta kilendíteni őket onnan. 1956. október 23-a. Csendes őszvégi nap. A világ még nem sejti, hogy ezen az estén és a következő napokon visszafojtott lélegzettel figyeli majd az eseményeket, amelyek Európa szívében egy kicsi országban lejátszódnak.